Edmond Rostand, Cyrano de Bergerac, részlet, második felvonás, 8. jelenet, fordította Ábrányi Emil. Nos, hát mit tegyek? Tám pártfogót keressek valahol? Hogy kabzsi szájjal rákapadva jól, mint élő fához a kúszó növény, nap-nap után zsírját kiszívjam én. S ne önerőmből menjek föl, de gazság segítsen, és kapaszkodó ravasság. Vagy a piacra álljak, és a bankároknak verset dedikáljak, mint annyi más, ugrándoznak vígan miniszterek előszobáiban, nevettetvén ő excellenciáját, amíg fanyar mosolyra vonja száját. Talán betegét dőzsöljem magam, bókoljak, míg megfájdul a nyakam, és piszkos lesz a térdem. Szép szemet vágván örökké, gerincemet puhítsa a folyvást, kimogassa a kecskét a jobb kezemmel, s káposzta fejecskét öntözzek a balommal. Köszönöm. Dicsérjek mást, mert bőven visszajön a másra szólt hízelgés. Legyek gőkkel tele egy icipici kör apró nagy embere. Nincs elől hely, surranjak be hátul. Hajózzam a ritornél tengerén, s kapjon szelet vitorlán a szerény ájúdozó akhölgyek sóhajától. Nem, köszönöm. A könyvvárust fizessen, hogy verskötetként kinyomatni tessen. Nem, köszönöm. Avagy tám holmi vadkorhely buták közt, kik zsinatjukat csapszékben tartják, én legyek a pápa. Nem, köszönöm. Egyetlen gyönge kába szonettel menjek tányérozni hírt, talentumot ne lássak soha másban, csak a hülyékben. Égjek forró lázban, hogy rólam X vagy Y mit írt. Számítsak, féljek, kunyorálj, sírjak, és ahelyett, hogy egy jó verset írjak, menjek vizitbe Mélán, hogy egy pár ostoba esetleg rám szavazzon. Nem, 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 soha. Más kell nekem, a hegyvölgy, a vadon, hol bolyongok, vígan, szabadon. Édes magány, ahol kedvemre élek, dalolgatok, ábrándozom, remélek. Fejembe vágva tollas hüvegem, kalandozom, ha úgy tetszik nekem. Egy semmiségért véres arcra szállok, verekszem érte, vagy verset csinálok. Fantáziám a holdban egyet fordul, és könyvet írok róla. Semmi másért, csak a bolondos, kedves utazásért. Azt írom csak, mi szívemből csordul, és így szólok magamhoz. Légy szerény, elégedjél meg a gyümölcsel, fával, magad ültette rózsa illatával, mely ott terem kis kertecskét terén. Ha van nagy ritkán diadalban részem, azt én vívtam ki, az enyém egészen. Cézárnak, abból mit sem adok át, és büszkén hordom tettem tudatát. Egy szóval, csúszóint a szerepet nem vállalok halálomig, lehet tölgy nem vagyok, nincs bükk természetem, de egyedül növök, ha már magasra nem. Thank you.
legalább semmi mellé oda tenni a valamit, legalább megpróbál a senkinek üzenni valamit. Legalább kimondta, hogy a semmi akkor is semmi, ha magas az ára. Legalább szólt, hogy a senki akkor is senki, a nagy a bufája. Szép napot!